az estve. A napnak hanyatlik tündöklő hintaja, Nyitva várja a szép enyészet ajtaja. Haldokló sugári halaványá lésznek, Pirult horizonunk alatt elenyésznek. Az aranyos felhők tetején lefestve, Mosolyog a híves szárnyan járó estve, Melynek új balzsammal biztató harmatja, cseppecskéit a nyílt rózsákba hullatja. A madárkák meghűlt fészkeknek szélein szunnyadnak búcsúzó nótájok rendjein. A kis filemile míg magát kisírta, szomorún hangicsált fészkén a pacsírta. A vadak farkasok ülnek szenderedve, barlangjában belől bömböl a mordmedve. Ó, ti csendes szellők, fuvallati, gyertek, gyertek, füleimbe, ti édes koncertek. Márcsátok örömbe szomorú lelkemet, a tínyájasságtok minden bút eltemet. Lengjetek, ó, kellő zeférek, lengjetek, lankat kebelembe életet öntsetek. Mit érzek? Míg szólok, egy kis nyájas szellet rám gyengén mennyei illatot lehellett. Suhogó szárnyával a fák árnyékinál egy fűszer számozott teátramot csinál, melybe a gráciák örömmel repülnek, a gyönyörűségnek lágy ülnek, hol a csendes berek barna rajzolatja magát a hold rezgő fényénél ingatja, egy szóval-e vidám melankóliának kies szállásai örömre nyílának. Kérsél még setét éj komor óráiddal, ne fedd békedvemet hideg szárnyaiddal. Úgyis e világba semmi részem nincsen, mely bágyat lelkemre megnyugovást hincsen. Mikor a világnak lármáját sokallom, kevének, fösvénynek csörtetését hallom, mikor az emberek körültem zsibongnak, s kényektől részegen egymásra tolongnak bódult emberi nem. Hát szabad létedre miért vertél zárbékot tulajdon kezedre? Tiéd volt ez a föld, tiéd volt egészen, melyből most a kevés fösvény dézsmát vészen. Miért szabtál hát határt önfiaid között? Lát, már egymástól mind megkülönözött. Az enyém, a tied, mennyi lármás szüle, miolta a miénk nevezett előle hajdan a termőföld, még birtokká nem vált, per és lárma nélkül annyi embert táplált, s többet mert még akkor a had és veszettség mérgétől nem veszett annyi sok nemzetség. Nem volt még koldúsa akkor a törvénynek, nem született senki gazdagnak, szegénynek. Az igazság tévő határkő és halom, a másét bántani nem hagyó tilalom. Nem adott még okot annyi sok lármára, mert az elégség volt mindennek nem állott volt még ki a kevély uraság, hogy törvényt hallgasson tőle a szolgaság, s roskenyér héból is karácsonyja legyen, Hogy az úr tortátát és pástétomot egyen. Nem bírt még a király húsz harminc milliót, nem csikart ki tőlünk dézsmát és porciót, melyből boldogokká tudja őket tenni, azaz tonkim fészket legyen miből venni. Nem bújt el a fösvény több embertársától, hogy ment legyen pénze a haramiától, akitán tolvajjá a tolvaj világ tett, mert gonosz erkölcsel senki sem született. Nem is csoda, mert már a rétek árkolva, és a mezők körül vagynak barázdolva, az erdők tilalmas korlát közt állanak, hogy bennek az urak vadjai lakjanak. A vizek a szegény emberekre nézve, tőlök munkált fákkal el vagynak pécézve. Te vagy még egyedül, ó aranyholdvilág, melyet árendában nem áld még a világ. Te vagy még éltető levegő, amelyen ingyenéri duktus nem járt semmi helyen. Téged még, ó, legszebb hangú szimfónia, ingyen is hallgathat minden ember fia. Stiteket, ó édes erdei hangzások, hallhatnak a szegény pásztorok és munkások. Mikor a mesterség gyáva hangjainál a kényes nagyvilág fárasztó bált csinál. Ó, áldott természet, ó, csak te vagy nékem, az a tető nyert birtokom s vidéken, melynek én örökös földes úra lettem, mihelyt te általad embernek született.